Ez a Pápavárosi Televízió hírműsora szerdán, köszöntöm nézőinket! 2005-ben állított emléktáblát a Veszprémi Érsekség, Pápaváros önkormányzata és az egykori tanítványok a városunkban 1864-től 1948-ig tanító Páli Szent Vincéről elnevezett irgalmas nővérek szeretett leányai társulatnak és az iskolát építető Ranolder János veszprémi püspöknek. Azóta minden év augusztus 15-én bensőséges megemlékezésen tisztelegnek tanítóik előtt az egykori tanítványok a Bartók Béla zeneiskola falán elhelyezett emléktáblánál. Az egykori növendékek ma délelőtt a nagy templomban tartott Szent Mise után dr. Mail József apát plébánossal közösen keresték fel iskolájukat, hogy elmondjanak egy imát volt tanáraikért, iskolatársaikért. Korabeli fotók az egykori tanítványok emlékkönyvéből, melyen a növendékek és tanítóik, a nővérek, bencés tanítók és világi tanárok tekintenek a fényképezőgépbe. E régi képek ma is szép emléket idéznek az iskola volt diákjaiban. Szeretetteljes, bár háborúban jártunk mi elemibe, minden melegséget megkaptunk, amire vágytunk a háborúban, az üres években. Sudár Imréné Fódi Erzsébet már óvodába is ide járt. Itt végezte az elemi iskolát, a négy polgárit, és itt kezdte meg a tanítóképzőt is, amit aztán az 1948-as államosítás szakított meg. Csodálatos volt, azt nem lehet elmondani, mikor 40 leány zsibong és szeretetben él együtt, amit bizonyít az, hogy 40-50 év után, sőt most már 60 évnél tartunk, 60 év után is egymással kapcsolatban vagyunk, és összejövünk, és amikor feltettük ezt a hívó üzenetet, hogy szeretnénk az apácáknak egy emléktáblát állítani, azonnal adakoztak, és azonnal még akik nem tudtak eljönni is. Az iskolába csak leányok jártak. A klasszikus tantárgyak mellett tanultak hittant, háztartási ismereteket, és kiemelt szerepet kapott az anyaságra és hazaszeretetre nevelés is. Mi egy olyan érzelmi és tudástarsollyal indultunk el, amire az egész életünket alapíthattuk. Erzsi néni ma is mély szeretettel gondol vissza az iskolában töltött évekre. Ki ne szeretne abba a házba hazamenni, ahol a gyerekkorát töltötte? Amikor az ember belép abba a házba, ahol leélte a gyerekkorát, az embernek a szíve megdobban. Nekünk itt minden lépcső mesél. Erzsi néni egykori osztályában 40-en jártak, 20-an még ma is élnek társai közül, és akinek egészségi állapota engedi, eljön a megemlékezésre. A hagyományőrzése azonban az egykori zárda épületében működő Bartók Béla zeneiskola vezetője számára is fontos. Ez a fajta emlékezés, amit minden év augusztus 15-én lezajlott eddig, ez egy annyira bensőséges megemlékezés volt, hogy egyáltalán nem a világnak, nem kifelé történt, hanem a szívekben zajlott ez le igazából, de mégis úgy gondoljuk, mivel nagyon kevesen élnek már azok közül, akik ide jártak, hogy meg kell emlékezni, meg kell örökíteni, ezt a hagyományt meg kell tartani. A három egykori tanítványa a megemlékezésen egy imádság elmondásával tisztelgett az intézmény volt tanárai előtt, elhelyezték az emlékezés virágait, és felidézték a Ranolder iskolában töltött diákéveket. A Magyar Királyi Hetes Honvéd Huszárezred tiszteletére, dicsőségük és emlékük megőrzésére alakult meg 1992-ben a Pápai Huszár Egyesület. 20 évvel ezelőtt néhány lelkes hagyományőrző elhatározta, hogy a magyar hagyományokat átörökíti az utókor számára, hogy minél szélesebb rétegek ismerhessék meg a magyar huszárság, köztük a pápai alakulat történetét és kultúráját. Bedők János, Tóth Kálmán és Bolla Kálmán voltak azok, akik eleinte egy szűk kis közösséget maguk köré szervezve azon fáradoztak, hogy felélesszék a nagymúlttal rendelkező lovas és huszár hagyományokat Pápán. Magukra öltötték a pápai hetes honvéd huszárezred egyenruháját, s célul tűzték ki, hogy minél többen megismerhessék és megkedveljék nemzeti hagyományainkat, történelmünket. Teszik mindezt úgy, hogy a lehető legteljesebb létszámmal képviseltetik magukat hazai és külföldi huszártalálkozókon, bemutatókon, emlékünnepségeken, hagyományőrző összejöveteleken. Nagyszabású történelmi bemutatójuk az évek során belépett a város nagy rendezvényeinek sorába. A Pápai Huszár Egyesület mára méltán kapcsolódott be a város kulturális vérkeringésébe.
A hagyományőrző szervezet méltóképpen több napos programsorozat keretében kívánja megünnepelni az eltelt 20 évet. Most erre az alkalomra meghívtunk közel 300 főt, aki valamilyen szinten kapcsolatban volt a Huszár Egyesülettel, azokat az embereket, akik szponzoráltak bennünket, azok, akik valaha is fölöltötték ezt a huszár egyenruhát. Szeretnénk egy kicsit fölidézni ezt a 20 éves évfordulót, gyakorlatilag 3 napon keresztül. Az ünneplés már pénteken megkezdődik, a rendezvényre érkező hagyományőrzők tábort vernek, ahol lovas és gyalogos alaki kiképzésben készülnek a pápai hősök napjára, augusztus 18-ára. A jubileumi rendezvény ugyanis megemlékezéssel folytatódik szombaton délelőtt 10 órakor az ejtőernyős emlékműnél, majd a hagyományőrző lovasok, huszárok végigvonulnak a városon egészen az első és második világháborús emlékművekig, ahol ünnepélyes keretek között emlékeznek a pápai hősökre, áldozatokra. Délután a lovasiskolában gyűlnek össze az egykori bajtársak, veterán katonák, a meghívott vendégek és az egyesület tagjai, ahol ünnepi közgyűlésen kiállítás, lovas és gyalogos programok mellett idézik fel az elmúlt 20 év eseményeit. Elbeszélgetünk a 20 év eseményeiről és megemlékezünk a 20 év történetéről, mert hisz nagyon-nagyon sok tapasztalattal rendelkezünk most már, és nagyon sok élménnyel, nagyon sok barátot szereztünk ez alatt az idő alatt. Elvittük egész Európába, sőt az Európán túl is, ugye a magyar huszárnak a küllemét, a szellemiségét és formáját. A rendezvénysorozat a Magyar Éremgyűjtők Országos Egyesületének pápai csoportja által szervezett fegyver- és érembőrzével zárul augusztus 19-én vasárnap a Petőfi Gimnázium aulájában. Az Égkatonái Hagyományőrző Egyesület tagjainak legfőbb célja, hogy összegyűjtsék és megőrizzék a magyar katonai repülés emlékeit, s teszik ezt nem csak szavakkal, hanem tettekkel is, hisz tavaly például felújítottak egy MiG-23-as gépet. Az idei pápai találkozón, mely szeptemberben lesz, ismét egy hasonló meglepetés várja az érdeklődőket. 2008-ban Pápán volt az első repülő baráti találkozó, melynek következményeként 2010-ben megalakult az Égkatonái Hagyományőrző Egyesület. A csoport minden évben szervez összejöveteleket, hol Balatonkenesén, hol Kecskeméten, hol Pápán. Ezek a tavalyi a bázis reptéren tartott találkozó képei. Arra egy MiG-23-as felújítását szervezték meg az egyesület tagjai. Megbeszéltük, hogy akkor felültünk egy vadászgépet, és ugye mivel MiG-23-as a szívem csücske, így körbe jártam a 08-as felújításának a lehetőségét, miután mindenhonnan bólintottak rá, elkezdődött a szervezés, és hál' Istennek sikerült azt a festőcsapatot megnyerni, aki gyakorlatilag 1973 óta minden repülőtechnikát, ami repült a magyar légierőbe, akár forgószányos, akár merevszányú, festett. A tavalyi sikeres találkozó után sokan megkeresték Simon Robertet, és kérték tőle, hogy egy MiG-21-es felújítását is szervezze meg. Körbejártuk a lehetőségeket, hogy melyik gépet lehetne méltó színvonalon a 23-as mellé állítani. Így döntöttünk a 2021-es mellett, mivel annak megvan minden okmánya, tehát végig tudtuk nyomozni a magyarországi pályafutását a megérkezésétől kezdve. Szeptember 15-én lesz a gép avatása a pápai bázis reptéren. Addigra ott valószínűleg elkészül a 47. pápa harcászati repülőezred múltját bemutató emlékszoba is, valamint emléktáblát is avatnak az egykori kollégák tiszteletére, mondta az egyesület elnöke. Vásár és kézműves foglalkozások, borkóstoló és süteménysütő verseny, hagyományőrző csoportok és lovas bemutató. Csak néhány a 4. Rába hídi vásár és kulturális találkozó programjából. A hagyományos Rába parti idén augusztus 19-én vasárnap várja az érdeklődőket a folyóparton, a várkeszőhöz tartozó csárda melletti füves területen. Az augusztus 19-i 4. Rábahídi Vásár és Kulturális Fesztivál 10 órától várja az érdeklődőket színes programokkal.
Ennek a rendezvénynek az a célja, hogy egyrészt a területünkön, tehát a Gemara Somlókönyökvidékfejlesztés Egyesület területén a vállalkozóknak lehetőséget biztosítsunk arra, hogy aki akarja, az elhozza az által előállított terméket, azt ott bemutassa, és ne talántán értékesítse. A másik fő cél pedig ugye az elmúlt időszakban, hál' Isten, nagyon sok hagyományőrző csoport alakult a településeken, és ezek a hagyományőrző csoportok egyre magasabb színvonalon adják elő műsorokat, és mi ezzel is hozzá szeretnénk járni, hogy újabb fellépési lehetőséget és bemutatkozási lehetőséget kapjanak. A szervezők megtartották a hagyományos, jól bevált programokat, mint például a sportvetélkedőket és kézműves foglalkozásokat, de lesz népművészeti vásár, mézes sütemény és borkóstoló, valamint fellépnek a Gemara SK területéről érkező hagyományőrző csoportok. Idén először viszont lesz római kori lovas bemutató is. Szabadi János azonban kiemelte, hogy szakmai beszélgetésekre is lehetőséget ad a program. Vasárnap egy kicsit kötetlen formába tartjuk a szakmai részt, a vidékfejlesztés jövőjéről, a vidékfejlesztés lehetőségeiről szeretnénk kötetlen formában az arról érdeklődőket tájékoztatni, illetve remélem, hogy nagyon sok polgármester, illetve olyan vidékfejlesztéssel foglalkozó ember is részt veszen a kötetlen beszélgetésen, aki valamilyen módon kapcsolódik a vidékfejlesztés, és egy így kötetlen beszélgetés formájában szeretnénk majd kialakítani a jövőképünket. A Rába Parti programra külön járatok is indulnak vasárnap a buszpályaudvarról, 10 órakor, 11 óra 15 és 15 óra 30 perckor, a Rába csárdától pedig 15 órakor, 20 óra 15 perckor és 23 órakor indulnak vissza az autóbuszok Pápára. A helyszín a MÁV menetrendszerinti járatával is elérhető. Kedves nézőink, a következő percekben a belváros rehabilitációjáról szóló hír összefoglalónkat látják. Az elmúlt napokban megnövekedett az építés alá vont terület a főtéren, az építők ugyanis a Szent István úti szakaszon dolgoznak. A kivitelezés határa a Kazamata vonala, így odáig lezárták a területet. Jelenleg a közműépítés és az útszegélyek kiépítése zajlik. A munkálatok ezen a szakaszon a burkolást követően várhatóan szeptemberben fejeződnek be. Ezen a felvételen jól látható, hogy a munkaterület kinyúlik a Kazamatáig, vagyis a felújítás határáig. Gyakorlatilag ezen a szakaszon épül most az útburkolat, és majd elkezdődik ott a végén még a felszíni vízelvezetés megoldása a napokban. Most szegélyépítés folyik, illetve a kis kockakő burkolat építése folyik, részben a buszmegállóban, részben pedig az elválasztósávban, és ugyanakkor még folyik a felszíni vízelvezetés kevésbé látványos munkái, kisméhségű egy-egy akna átépítése, építése, csapadékcsatornák építése és ezzel kapcsolatos egy-egy akna átépítése. Az előző munkafázisokban a Korvin utca meghosszabbításaként közel 50 méter út már elkészült szegéllyel burkolattal. A Szent István úti, Gróf úti szakaszon pedig 500 métert megközelítő hosszúságú útszegélyt raktak le a munkások az elmúlt napokban. Nyilván ahol a gyalogos forgalom van, bonyolódik a főtéren, ott nyilván kisebb vastagságú és kevésbé erős szerkezet épül, az út alá pedig sokkal erősebb szerkezet épül, tehát vastagabb az út alá került ágyazó réteg vastagsága, erősebb a beton, tehát itt már nem úgynevezett CKT, hanem beton kerül az út alá, sőt a busz váró alá, a busz, ahol megáll azon a területen, vasalt beton lesz az alépítményi rész, és akkor a kövek pedig 12 cm vastag kövek, míg ugye a főtér más területein 8 cm vastag kövek vannak. Az utak nyomvonalát jól mutatják már a szegélyek. A két forgalmi sávot terelő sziget zárja el egymástól, és látszik már a busz megálló helye is. A Korvin utca meghosszabbított szakaszától eltérően a Szent István és Gróf úti szakasz nem a járófelület síkjában, hanem mélyebben lesz térkövezve. Mindenképpen kiemelt szegély lesz a Szent István utcán, illetve kiemelt szegély lesz majd a Gróf úton, és az útnak a megkülönböztető része. Ott az út az 12 cm-rel mélyebben lesz, mint a környező gyalogos forgalmak, tehát egyértelműen azért, hogy az autók arról a vonalról semmilyen módon ne jussanak be a főtérre.
A tervek szerint ez az építési szakasz szeptember közepére készül el, és aztán kezdődik meg a járda építése. 95%-os készültségi szinten áll a régi városháza épület együttese. Az utóbbi két hétben rendkívül sokat haladt a munka, ma már számos irodahelyiség és terem csak a takarításra vár. Az utolsó simításokat, kiegészítő javító munkálatokat végzik a szakemberek a régi városháza épület együttesének helyiségeiben. Jelenleg az épület nagy részén a gépészeti szerelvényezés zajlik, szerelik a berendezés részét képező bútorokat is, és építik az udvaron a kőburkolatot. A napokban zajlik a díszterem parkettázása is. A parkettázás körülbelül két-három hete kezdték, az irodáknak a többségében laminált parketta kerül, kivétel a díszterem, ahol egy csapornyos tölgyparketta kerül egy mintázattal, terv szerinti mintázattal lerakva. Az irodahelyiségek többségében már szinte minden munka elkészült, a fűtőtestek és a lámpák is a helyükön vannak, már csak a takarítás és a berendezés van hátra. Miket láttunk, ezek a beépített szekrények, valamint a díszteremnek az asztalai és a székei benne vannak a projektben, az egyéb irodáknak az íróasztalai, egyéb kiegészítő bútorok azok a meglévő épületből kerülnek áthozásra vagy berendezésre. Elkészült a polgármester és az alpolgármester irodája is. A két tágas irodahelyiség a hetes épület utcai szárnyában kapott helyet. Ezek az irodák szinte teljesen készen vannak, a parkettázás, festés, szerelvényezés megvan, úgy tudom még a lámpatesteknek az elhelyezése folyik. Folyamatban van az épület együttes udvarának burkolatépítése is. Az akár kisebb rendezvények lebonyolítására alkalmas tágas udvaron előre megtervezett módon alakították ki a változatos felületet. Ez egy réteges terméskő burkolat, ami egy murvány ágyazatba kerül lerakásra, valamint ezen kívül, ugye ez terv szerint készült ilyen kiosztásban, a tégla és a kőnek a keveréke, valamint lesz egy kavicsolt felület még. Kevésbé látványos, de annál lényegesebb munkafolyamat az épületfelügyeleti rendszer kialakítása, a riasztóberendezések beszerelése, illetve a klíma és szellőzőgépház kiépítése is. Zsupán István művésztanár, szenvedélyes helytörténetkutató. Korabeli dokumentumokban, újságokban olvas utána egy-egy témának. Kérésünkre most néhány héten át a főtérhez kapcsolódó érdekes történeteket mesél, kezdetnek a tér első kútjáról. A főtéren hosszú évszázadokig nem volt burkolat, s ha fújt a szél, már pedig fújt, vagy ha nem, akkor harangoztak, esetleg eső esett, ahogy a régi mondást tartja, akkor itt mindenhol szállt a por. Ezért jelentős esemény volt az első közkút avatása. Az ivóvíz nem csak ivásra kellett volna itt, hanem locsolásra is, ugyanis ha jött egy nagyobb déli szél, vagy északi szél, akkor az egész várost a főtéri por beterítette az itt lévő vásárosokkal együtt. Ez a probléma úgy nagyjából megoldódott, amikor a millennium környékén a tapolcafői ivóvíz bekerült egészen a főtérig, méghozzá a Griffnek a sarkán megépült egy közkút, egy tűzoltó közkút lényegében. És ennek a kútnak, valamint egy akkoriban vásárolt motoros fecskendőnek köszönhető, hogy a nagy templomban keletkezett tüzet sikerült eloltani, és az épület így ma is a város egyik szimbóluma. Óriási jelentősége 1924-ben volt, amikor a gyerekek fölgyújtották november 14-én, pont pénteki napon a keleti tornyot. Ha akkor nincs ez a külső kút, akkor a torony leég. Az első főtéri kút tehát egy egyszerű vízfelvevő hely volt. Zsupán István legközelebb a szökőkútról mesél, és ennek kapcsán azt is elmondja, hogy miért bontották el. Kedves nézőink, hírösszefoglalónkat látták szerdán. Tartsanak velünk továbbra is, hiszen jön a Közéleti magazin. Én köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!